műsorunk végéhez értünk. Nagyon örülünk, hogy idén ismét ilyen szép számmal eljöttek a tanévzáró gála műsorunkra, és hát igazából ez szándékosan van így összeállítva, hogy vegyesen a korosztályok adják elő a műsort, mert úgy gondoljuk, hogy így sokkal jobban lehet rálátni arra, hogy egészen picikortól középiskoláskorig hogyan történik ennek a fejlesztése, hogyan fejlődnek a gyerekek. Köszönjük szépen a szülőknek azt, hogy elhordják a gyerekeket a néptáncórákra. Én tudom, hogy ez plusz, nem mondanám semmiképp sem, hogy teher, de plusz elfoglaltság, de én úgy érzem, hogy a gyerekek, akik oda jönnek, valószínű, hogy azért jönnek, mert szeretnek nálunk most már ki egy pár éve, de vannak, akik már 8-10 éve is ott vannak a néptánciskolában. Köszönjük szépen az önkormányzatnak, mert biztosítja a működéshez a támogatást évről évre. Köszönjük szépen a művelődési központnak, hiszen bár évente sajnos csak egyszer jutunk ide, de én azt hiszem, hogy azért a színpad varázsa az mégiscsak egy más dolog, mint a próbaterem. Az, hogy ez a mai műsor, mert én úgy gondolom, hogy nagyon folyamatosan, zökkenőmentesen lezajlott, ahhoz azért volt itt segítség is a színpadon. Önekik is nagyon szépen köszönöm, a nagypánklikás táncosok, akik tudják, hogy hogyan kell gyorsan felkötni egy szoknyát, egy kötényt, kicserélni egy bőgatyát, és hát most már a nagyobb lányoknak nyilván egyedül is meg kell tanulni majd gyorsan öltözni. Nagyon nagy fegyelem volt itt, én úgy gondolom, a függönyök mögött, mindenki mindig a helyén volt, mindig mindenki tudta, hogy honnét kell jönni, hova kell menni, és szerintem ez a legkisebbeknél is már látszott, és hát ez a fegyelem, ez nagyon fontos. Biztos már sokszor hazamennek úgy a gyerekek, hogy elfáradtak, esetleg hangosabban szóltunk rájuk, igen, ez kell. Tehát ahhoz, hogy így egy ilyen egységes táncos munka másfél óra összeálljon, vagy akár egy-egy koreográfia, igen, ahhoz kell egy kis szigor mindenképpen. Azért én szeretném, hogy a szülők is, ha egy kicsit csüggednek a gyerekek, vagy elmegy esetleg a kedvük, azt mondják, hogy na most én nem járok többet néptáncra, mert ma ennyi kikaptam. Szerintem azt azért ne hagyják, mert biztos vannak ilyen hullámok, de hát azért ezeken át lehet lendülni, hogyha segítünk a gyerekeknek. Szeretném megkérni, hogy a 8. osztályosok lépjenek a színpad közepére, vagy valahogy egymás mellé, és a kis segítőimet szeretném idehívni a színpadra. Hol vagytok, Manó? És hát a 8. osztályosoknak egy fejezet ugye lezárult az életükben, hát nem a nagybetűs életbe, de azért egyel tovább lépnek. Mi nagyon reméljük, hogy a tánciskolába, a Pántlika Tánc Együttesbe folytatják a munkájukat, és össze tudják egyeztetni majd az iskolai elfoglaltságokkal, és egy szál virággal szeretnénk elköszönni, de hát csak a nyári szünetre tőlük. Adjátok át nekik, legyetek szívesek. Menjetek. Mindenkinek jár percet. És sok sikert kívánunk nektek. Gratulálunk nektek, hogy ezt a 8 évet elvégeztétek. Sebestyén, kaptál virágot? Sebestyén, majd te is megkapod a virágot, de szeretném elmondani, hogy Nagy Sebestyén lett idén Csornaváros érdemes diákja. Sebestyén, hát most már 8 éve Rába Tamásiból jár hozzánk rendszeresen, lendületlenül, és nagyon szép táncos munkát produkál nekünk itt a tánccsoportban, reméljük majd az együttesbe. Kollégiumban fog lakni, úgy döntött, de azért reméljük, hogy hétvégén mindig jön majd a néptáncórákra. Gratulálunk nekik! És hát ugye most lezárjuk ezt a tanévet, szeptemberben újra várjuk a
a tanulókat, régi tanulókat, új tanulókat, és hát természetesen új tervekkel, új táncokkal folytatjuk a munkát. Egy-két olyan közérdekű információ, ami lehet, hogy itt most hasznosabb, mint a Facebook csoportokban. Holnap reggel készülődünk, ugye, vagyis elkezdődik a táncos tábor 20 kisgyerekkel. Én szerintem akiket érintők, ők mindent tudnak róla. Hétfőn és kedden van lehetőség a beiratkozásra, ami igazából egy iratkozási lap kitöltésével jár, akár új, akár régi gyerekeknek, és hétfőn és kedden kell az összes táncos ruhát visszahozni. Tehát ma mindent hazavisznek, amit ma hoztak, mert hát leltár van a nyár folyamán, tehát minden táncos kosztümöt, 9-10 órától délután 17 óráig az iskolában legyenek szívesek mindent, lányok, fiúk, mindent, vagy esetleg, ha még otthon valamit néptáncos kelléket visszahozni. Kellemes szünidőt, jó pihenést, és egy örömtánccal szeretnénk búcsúzni. Megkérek mindenkit, hogy hagyja el a színpadot, és ezzel kívánunk kellemes nyári szünetet mindenkinek.
és üdítővel kedveskedünk. Gyertek, lányok, hozzátok! Második, harmadikasok, ide és már vehetnek is egyet belőle.